Na, hello, fiúk és lányok! Sziasztok! Oliris vagyok! Sziasztok! Egy új videóval készültem, csak nektek. Kizárólag most nektek. Na, de térjünk is egyből a témára. A téma a következő. Nagyon sokat agyaltam, hogy most megcsináljam ezt a videót, vagy sem. De arra döntésre jutottam, miért is nem? Miért ne csinálnám meg? Ez nekem nem fáj, vagy valami. Szóval megcsinálom ezt az új videót. Ezt az új videót, aminek a témája, ahol élek, ahol van az én szülőhazám, szülőhelyem, nem más, mint Erdély! Hát igen, Erdélyről sok mindent tudni kell. Méghozzá azt, hogy Magyarországról elcsatolták, a Trianon elszakította. És Erdélyben már ezelőtt is székelyek éltek, és most is székelyek vagyunk, mi ízigérik székelyek vagyunk, de úgy székelyek vagyunk, nagyon székelyek vagyunk. Igen, magyarok vagyunk, magyarul beszélünk, de román állampolgárok vagyunk. Ezért, ha mi elmegyünk Magyarországra, beszélhetünk magyarul, ők is megérthetnek, mi is megérthessük őket, vagy titeket, de akkor is azt mondják, hogy mi románok vagyunk. De álljunk meg a menet, tehát elszakítottak minket. Magyarország nem küzdött értünk Erdélyért. Erdély külön Romániához csatolódott egy külön magyarsági népet elszakítottak, és a magyarok, nagy magyarok mit csináltak? Ott hagytak minket mind kivert kutyát. Hát mit képzelnek magukról? De most tényleg komolyan kérdezem tőletek. Ti ott hagynátok egy ártatlan kis kutyát az út szélén, akár egy naposon, és ott hagynátok és elmenni? Nem küzdenétek ért? Ha ott hagynátok? Ott? Például. Na minket is így hagyott Magyarország, de se baj, ne legyen. Mi úgy vagyunk vele, hogy szeretnénk külön országot. Tehát külön válni Romániától, de nem csatlakozni Magyarországhoz. Már nem tartozunk hozzá, mert ők elfelejtettek minket, de mi nem tudjuk őket elfelejteni, mert hát 1000 éve, 1000 évinél is több, hogy már magyar beszéd, magyar ember létezik. Na, de ez a mai videó nem erről szólna, hanem arról, hogy mik is vannak itt Erdélyben, mik a hírességei Erdélynek. Nos, hát azt tudni kell, hogy Erdélyben a Kárpátok aljánál fekszik, és ezáltal nagyon sok kincse van. Az egyik leghírettebb, nemesebb, az egész világon egyedülálló a Szent Anna-tó. A Szent Anna-tóról mit lehet tudni? A Szent Anna-tó az egy vulkáni kráterből keletkezett, ami egy hegy tetején van, és ott szép kis tavacska. Nagyon szép, és van neki nagyon sok legenda terjed róla, egyik jobb, mint a másik, de talán jó. Tudjátok mit? Én nem tudok annyira jól legendát mesélni. Inkább nézzétek meg a legendát. Szent Anna-tó legendája. A néphagyományban mind mai napig élő rege szerint
A tó helyén valamikor égben nyúló bérc emelkedett. Vele szemben egy másik hegy, kopár sziklái ostromolták az eget. A két hegy csúcsára két gonosz testvér, Gáspár és Sándor grófok építettek várat. Egyikük ezüstből, a másik pedig aranyból. Az egymással versengő, civódó grófok állandó rettegésben tartották a környékbeli lakosságot. Egy alkalommal egy gazdag utazó, aki gyönyörű 4 lovas hintón érkezett Sándor úr várához, éjjeli szállást kért a vár urától. A kapzsi gróf, miután nem tudta rábeszélni vendégét az irigyelt fogat eladására, kocka játékon elnyerte tőle. Eldicsekedvén szerzeményével Gáspár grófnak az fogadást ajánlott, miszerint, ha ő egy nap leforgása alatt sokkal szebb és drágább fogatot nem szerez, akkor vagyonát öccsének adja. Gáspár ördögi tervet eszelt ki. A környék falvaiból összeszedette a 8 legszebb szüzet, és gyönyörű lószerszámmal ellátva befogta őket a legszebb hintójába. A szerencsétlen teremtések azonban meg sem bírták mozdítani a kocsit. Erre Gáspár gróf szörnyű haragjában ostorával rávágott a fogat élén levő legszebb lányra, akit Annának hívtak. Isten meghallgatva a fájdalomtól térdre rogyott Anna könyörgését, szörnyű ítéletet hozott. Megmozdult a föld, megnyíltak az ég csatornái, s az istentelen grófok várai a várhegyekkel együtt, nagy robajjal a mélységbe zuhantak. Helyükön másnapra egy sötét vízű tengerszem tükrözte vissza a felkelő napsugarát. Így nyerte el a tó a Szent Anna tó nevét. A következő úti célunk, turisztikai helyszínünk nem más, mint Transfogaras. Biztosan sokat hallottatok róla, de ha nem, az se baj, most fogtok hallani. Persze, sokat nem fogok mesélni, mert ezt nem lehet elmesélni, ezt átélni lehet, ezt csak átélni szabad, és csak átélni kell. Na szóval, tehát a Transfogaras, itt ez egy van, igen, egy nagyon szép hegyes vidék, és egy nagyon-nagyon-nagyon szép vidék, tehát ilyen szép vidék szerintem még a világon nincs. Tehát nekem a top listák élén a leges-leges helyen áll, tehát a világ 8. csodájára be lehetne tenni. Szóval, nagyon szeretem, nagyon imádom. A másik dolog az, hogy itt a Transfogarasnál, tehát itt a teteje a legszebb. Tehát a tetején, mint a felmész a tetejére is, amit levágsz. Nincs annál szebb élmény, gyerekek. Tehát csak olyan, tudom, hogy mindenki menjen el oda, menjen fel a legtetejére, bámuljon le, és annyi képet csinálja, amennyit csak tud. De tényleg, magáról, a családról, barátokról, de főleg, hogy a vidék, az egy, el se lehet mondani, tehát én annyira imádom Transfogarast, hogy az nem igaz. Az nem igaz. Nagyon szeretem. És szeretném, hogy ti is elmennétek. Tudni kell azt róla, hogy 1800 méter magas körül van, tehát nagyon magasba kell mennünk, úgyhogy amikor a fületek dugul be, akkor tudjátok, hogy játékban a Transfogarasban járok, és 1800 méter felé. Ez óriási. Nagyon-nagyon-nagyon durva. De aki egyszer csak megteheti, én csak ajánlani tudom, tehát menjen el a Transfogarasba, ott fog találni egy kis tavat is a legtetején, ami gyönyörű. Idáig beszéltem a Szent Annáról, az is nagyon szép, gyönyörű szép. De ez valami ilyen, mint a
mintha az lenne a világ legelső tava. A hegyek, és még 18 fok, 15, attól függ, hogy esős, párás a levegő, fok körül szokott lenni ott fent a hőmérséklet, és látszanak a tó melletti hegyen a hódarabkák. Egy-egy helyen vannak hódarabkák. Nagyon durva. Nagyon. De nagyon szép. Szerintem nagyon, nagyon szép. Aki egyszer csak megteheti, esélye van, ne hagyjuk. Ezt az agyat nem. Most azt mondom, hogy a Szent Annász kiadhatja, hogy transzfogros ne hagyjuk ki. Jó. Közike. Most ugorjunk egy kicsit a következő megállomásunk, állomásunk nem más, mint a gyilkostó. Igen, a gyilkostó. A gyilkostóról sok mindent nem kell tudni. Neki is van egy legendája, mint a Szent Anna-tóról. Így van. Valamikor élt egy csodálatosan szép lány, Fazekas Eszter. Haja selymes volt, szeme szürkészöld, mint a szármány oldalán nőtt ezüstfenyő, alakja, mint a szélben hajladozó büszke jegenye. Egyszer a Gyergyószentmiklósi vásárban találkozott egy daliás legénnyel. Ahogy a szemük összevillant, nyomban megszerették egymást, és a fiú megkérte, hogy legyen a mátkája. Esküvőjükre azonban nem került sor, mert a legényt elvitték katonának. A lány csak várta. Történt, hogy egyik délután meglátta Esztert egy zsiványvezér. Nagyon megtetszett neki a lány, nem sokat gondolkodott, lovával odaléptetett, nyergébe emelte Esztert és elvágtatott vele a kis cohárd lábához, ahol a tanyája volt. Aranyát, ezüstjét ígérte a lánynak, csak hogy megszeresse, de Eszter csak a régi mátkája után epekedett. Feldühödött a zsivány, és erőnek erejével akarta kényszeríteni, hogy legyen a felesége. Eszter a hegyekhez kiáltott segítségért. Sikolyát megértették a sziklák, s hatalmas záporral, mennydörgéssel maguk alá temettek mindent. Így keletkezett a gyilkostó, amely napsütésben, ha belenézel, szürkés-zöld, mint Eszter szeme. Már sok mindenről meséltem, mutattam, konferáltam. És egy valamit kifelejtettem, ami tényleg nagyon kafan dolog elkezdtem. Az nem más, mint Brassóban a Fekete templom. A Fekete templomnak különleges stílusa van, még azt tudni kell, hogy Románia egyik legnagyobb temploma, és egyben az európai gótika legkeletebbre fekvő jelentős alkotása. Szóval gótikus stílus. És képzeljétek el, 1542 óta itt áll, és egy remekül betetnénk a világ 8. csodájába. Ja.
hogy szavamat ne felejtsem, még van egy dolog. Egy bemondani valami Erdélyről. Erdély, ugye meséltem, a Kárpátok alján fekszik, és így tele van hegyes vidékekkel, szó, hegyen lakunk, hegyen élünk, hegyben vagyunk erdélyiek. Nos, mivel hegy van, ezért kell lennie a sóbányának is. Jó, hát nem mindenütt van persze, de Erdélyben nagyon híresek a sóbányák. Több sóbányát is sorolhatnék, Baradi sóbánya, a Baradi sóbánya, meséltem, vagy akár a Tordai sóbánya. Mind nagyon szépek, nagyon tényleg az a megfelelő stílusú, olyan, hogy nekem menjél lifttel, Bésznek busszal nagyon mélyre, tehát az előbb Transzfogoroson nagyon 1800 magasban voltunk, most pedig itt kb. 60 méter mélyet megyünk lefelé a Baradi sóbányában, és iszonyat mélyen van, tehát a város alatt fekszik ez a Baradi sóbánya. És nagyon durva, ki van alakítva ilyen kis, tehát látogatóknak, de közben télen bányásznak is. Szóval nagyon király. És ennyi lett volna ez a kis erdélyi körutazás részemről. Nos igen. Persze még vannak rengeteg látnivaló van, de én ezeket a helyeket emelném ki a legszebbeknek, a toplisták élén szereplő lényeges jelenségeknek, turisztikai helyszíneknek. Persze utána nézhettek, hogy milyen fajta helyek vannak meg Erdélyben, de ha egyszer megtehetitek, és valamelyik helyen ott vagytok, hogy jártok, akár Baradon, akár Szentannán, akár Fogarason, bárhol is jártok, Ráadásul, és persze én hagyjam. Kérlek, nem kérlek, akárhol vagytok, nézzétek meg, tehát ezt ne hagyjátok ki, ezt nem szabad kihagyni. Az bűn, ha te kihagyod ezeket a szép emlékműveket, amik már évek, évszázadok óta, éveszredek óta díszítik a világunkat. Szóval ne hagyjátok ki, menjetek el, és annyi fényképet csináltok, amint csak lehet, gázosokat, nem gázosokat, minden képet csináltok róla, hogy maradjon meg egy emlék, hogy én igenis itt voltam, és ott voltam, mert nagyon szép helyek. Menjetek el, és kapcsolódjatok ki, és ismerjétek meg régi történetet. Mert ezek bizony 70 évvel, 100 évvel, sőt 1000 évvel is itt voltak. Szóval ennyi volt már a Cooliris voltam. Ha tetszett, nyomj egy lájkot, iratkozz fel, és ha valami kérdésed van, írj kommentbe, nem megtalálod. Sziasztok!